Stara lása moja mať, kde ja budem svadbu mať, v tom mečerskom cintoríne, tam mi bude banda hrať. Ečer je katolická dedina a je veľmi bohatá na sakrálne pamiatky. To mi bude muzika a ten Pán Boh najmilejší. Teraz sme pri Búdke, to je slovenská kaplnka pred obecným domom. Bola, kedy 4 kaplnky boli na hlavnej ulici, ale všetci boli zbúrané. Túto sme znovu postavili. Tento kríž kedy bol na verande ečerskej fary. Za krížom sú ečerskí anjeli. Symbolizujú, že ečerania sú veľmi robotné ľudia a pracovali vždy veľa. Jeden anjel má ovocie v zástiere a ten druhý má žitko. Ečerania prišli v 18. storočí. Pôvodne prišli ečerania z okolia Trenčína, 12 rodín. Tedy nemali kostol a zrejme pán Anton Grašálkovič dal postaviť katolícky kostol. Ten kostol je obetovaný svätému Antonovi. Nevieme, že za to, že on sa volal Anton, ale ečerania myslia, že za to obetovali kostol svätému Antonovi. V roku 1740 kostol bol postavený. Manželka pána Grašálkoviča, Tereza Klobušicky, ona objednal ten náš oltár v Bratislave a jeden bratislavský majster urobil náš oltár. Od začiatku kňazi kázali po slovensky, lebo ečerania nevedeli po maďarsky, tedy do prvej svetovej vojny len po slovensky kázali. Teraz bohužiaľ len po maďarsky. Za to snažím zachovať našu náboženskú kultúru, slovenskú kultúru. Pesničke, modlitby a tak ďalej. Moja mamička je ečeranka a 2 roky som sa učil po slovensky a túto modlitbu som sa naučil tu na Ečeri. Oče náš, ktorý si na nebesá, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš zdejší daj nám dnes a odpust nám naše viny, ako aj my odpúšťame viníkom svojím a neuveď nás do pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti si plná, Pán Boh je s Tebou a Ty si Panna požehnaná medzi ženami a požehnaný je Tvoj svätý život a Ježiš Kristus. Svätá Mária, Matka Božá, pros za nás za hriešní, teraz aj v hodinu smrti našej. Amen. Umreli Ježišku, k Tebe sa utíkam. Moja mama veľmi dobre hovárala slovensky a ja som neučila, len troška viem. Ma már szlovák misék nincsenek, de az 50-es években, amikor én még kislány voltam, akkor még előfordult. A szlovák hagyományok élnek, itt is próbáljuk azt, hogy azért szlovák énekeket énekeljünk, különösen amikor karácsony van, és a Szent Családot ünnepeljük, vagyis hát 9 napon keresztül minden este összejövünk, és akkor énekelünk szlovák éneket is. Én minden vasárnap a templomba vagyok. Én nagyon nagy tisztelője vagyok a Szűz Máriának is. Anielským pozdravením zvon sa ozýva, na každý verný kresťan Máriu vzýva. Én Budapesten 16. kerületben nőttem föl. Amikor 28 évvel ezelőtt Ecserre költöztünk, nekem nagyon-nagyon tetszett ez a viselet, és én elhatároztam, hogy én ezt megvarrom. Ez egy ünnepi öltözet, obleknek hívják. Mi úgy szoktuk mondani, hogy öltöny, és ez hát vasárnap templomba menet, vagy ünnepekkor szokták viselni. A vallásos énekeket én úgy láttam, hogy csak itt ismerik, csak itt éneklik. Talán Mariska néni elmondta a szálláskeresésnek a hagyományát, ami mai napig él, hogy karácsony előtt 9 nappal családoknál vagyunk, és ezeket az énekeket én itt hallottam először szlovákul énekelni. Csaba fölgyűjtött ennek a szövegét, én meg úgy láttam, hogy ezt érdemes lenne lekottázni,
és kiadtuk közösen ezt a könyvet, Szent Mihály naptól Szent Györgyig, ez az ecseri vallásos énekeket tartalmazza. Ebben a könyvben van 14 szlovák nyelvű ének, 8 magyar nyelvű vallásos ének. Van olyan dal, ami magyarul is van, meg szlovákul is. Ugye 2018-ban jelent meg a könyv, és körülbelül ebben az időben gyűltünk össze néhányan énekelni. Ennek a célja ezeknek az énekeknek az éltetése. Megalakult az ecseri hagyományőrző és nemzetiségi énekkar, amit mi ecseri daláldának nevezünk. Az ecseri szlovák rendezvényeken szoktunk énekelni. Ja maličký bol som, už do kostola chodil som. Moja mama, mať, bola kostálnička. Zvonila aj kňazu, k nám chodí obadovať. Chodíme do kostola. Aj moja manželka a deti. Zvykol som spievať po slovensky. Viera je v našom živote na prvom mieste. Teraz sme v Ečerskom cinturíne. Za nami je starocinturínsky pamätný park, kde sme zbierali staré náhrobné kamene. Máme aj krásne slovenské kamene s originálnymi slovenskými nápismi. My, tu žijúci Slováci, chránime a zachováme naše slovenské tradície, aj náboženské tradície a vieru.